A Polgárcentrumban mutatták be Berényi László legújabb, Régi istenes történetek című könyvét. A kötetbe, csak úgy, mint a korábbiakba, ezúttal is a szülőfalu, Tiszanána emlékeit, zajait, illatait, ízeit csomagolta be a 70-es évek eleje óta Újpesten élő szerző. Ezek a történetek is úgy jöttek létre, hogy a tévé előtti világban átjártak egymáshoz az emberek tanyázni, beszélgetni a hosszú téli estéken, vagy éppen a közös munkákban, mint a kukoricafosztás, ganajtaposás, igacsinálás, és közben ment a sztorizás. A képzeletbeli ajándékkártyára pedig üzenetet is írt nekünk. Ebben a mai nehéz világban én nekem olyan jól esik abba a régibe visszamenni, ahol az adott szónak hitele volt, ahol a gerinc az fontos alkatrésze volt az embernek, és a segítés, egymás segítése, ez egy teljesen alaphelyzet volt az embereknél. Nem csak ezért fontosak azonban a gyökerek. Nagyapám azt mondta, hogy az emlékezés egy híd a múltba. A múlt pedig olyan, mint a ház alapja. Sokszor nem is látjuk, de ezen áll, hogy leömlik-e a tető, vagy bedőlnek-e a falak. A könyv keletkezéséről, az abban szereplő történetekről pedig többet is megtudhattak a második tavasz Újpesti Nyugdíjas Klub tagjai, akiknek tagtársuk erről és sok minden másról is mesélt a könyvbemutatón. De ez csak egy a sok-sok színes program közül, mondja a klubéletet irányító szakember. Ezen kívül szoktunk erdei kirándulásra is menni, illetve múzeumlátogatásra, úgyhogy várunk szeretettel minden érdeklődőt. És ha eljönnek, Berényi László történeteit ott is hallgathatják majd.